1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nap a tűzőrségen. Mondták, maga úgy kúszik azon a póznán, mint a mókus a fán. 3. nap. Mondták, láttam, hogy a hátsó ajtón jött be. Talán idegesíti a kutya? Nem, dehogy. 4. nap. Mondták, különös dolgot hallottam ma reggel. Egy seattle-i tűzőr beállította a kutyát a saját kémiai összetételére, majd szabadon engedte. Az öngyilkosság milyen módjának nevezné ezt? 5, 6, 7 nap. És aztán Clarissa eltűnt. Nem tudta, mi van azzal a délutánnal, de bizonnyal attól volt, hogy nem látta őt sehol. A gyep üres volt, a fák is, az utca is. És még eleinte maga sem tudta, hogy hiányzik a lány vagy keresi, mire a föld alattihoz ért, valami homályosan kellemetlen érzés fogta el. Üzemzavar a megszokott napirendben. Egyszerű megszokás. Néhány napja alakult ki, s már is kis híján sarkon fordult, hogy újra végigmenjen az útszakaszon, s ezzel módot adjon a lánynak, hogy felbukkanjon. Biztos volt abban, hogy ha újra végigjárja ugyanazt az utat, minden rendbe jön. De késő volt, a vonat befutott, és meghiúsította terveit. Kártyacsapkodás, kezek, szemhéjak mozgása, az időjelző mormogás a tűzőrség mennyezetén. November 4-e csütörtök, 1 óra 35 perc, 1 óra 36 perc, 1 óra 37 perc. A kártyák percegése a zsíros asztalon. Függönyként lebocsátott szemhéján átjutott el mondták tudatáig a zaj. Így azt érezte, hogy a tűzőrség csupa fény, ragyogás és csend. Csillogó sárgaréz és a pénzdarabok aranyezüst csillogása. Láthatatlan emberek gusztálták a lapjaikat, s vártak. 1 óra 45. A beszélő óra gyászos szava egy hideg reggel óráját jelentette egy még hidegebb esztendőben. Mi a baj, mondták? Mondták kinyitotta a szemét. A rádió valahol azt duruzsolta, bármely percben bekövetkezhet a hazüzenet. Az ország készen áll arra, hogy megvédje. A tűzőrség épületét remegtették a sugárhajtású gépek, amely egyhangú éles sivítással hasították a hajnali eget. Mondták pislogott. Bitty úgy nézett rá, mintha a múzeumban kiállítási szobor lett volna. Bitty bármelyik pillanatban felállhat, s odaléphet hozzá, hogy leleplezze a bűnét, a lelkében támadt nyugtalanságot. Bűn? Miféle bűn ez? Te jössz, mondták! Mondták nézte a társait. Arcukat 1000 valódi és 10 000 képzelt tűzfénye barnította. Munkájuk hevében kipirult az arcuk, s szemük lázasan csillogott. Szüntelen bámulták platina öngyújtójuk lángját, míg örök fekete pipájuk tüzét élesztették. Mindnek szénfekete haja, koromszínű szemöldöke, kiborotvált arcuk pedig hamukék volt. Meg annyi öröklődő vonás. Mondták, ámultan felugrott, hisz minden egyes tűzőrnek fekete a haja, fekete a szemöldöke, lángol az arca, s a bőre borotváltan is borotválatlannak látszik. Ezek az emberek meg annyi tükörképe saját magának. Arc szerint válogatják talán a tűzőröket, csak úgy, mint hajlam szerint. Színük a kihúnyt parázsé, hamujé. Szagukat az égő pipa szüntelen bűze adja. Ott van például Bitty kapitány, ahogy előbukkan a füstgomolyból. Bitty kinyit egy pakli pipadohányt, s még az összegyűrt celofán selcegése is a tűz pattogását idézi. Mondták, a kártyákba nézett. Én csak elgondolkoztam. Az a múlt heti tűz jár az eszemben. Az az ember, akinek elintéztük a könyvtárát. Mi történt vele? Üvöltött, amikor az őrültek házába szállították. De nem volt őrült. Bitty nyugodtan rendezgette lapjait. Mindenki őrült, aki azt gondolja, hogy kijátszhatja a kormányt és minket. Megpróbáltam magam a helyébe képzelni, szólt mondták. Úgy értem, hogy milyen érzés volna, ha a tulajdonházunkat, könyveinket kellene felgyújtanunk. Nekünk nincs könyvünk. De ha lenne? Miért? Magának talán van? Kérdezte hunyorogva Bitty. Nincs. Mondták, keresztül nézett rajtuk. A falat látta. A tiltott könyvek millióinak gépelt jegyszékével. A tömérdek címet, amelyeket az évek során körülöleltek a lángok, s elégtek fejszéje s víztömlője alatt, melyből nem víz lövelt, hanem patróleum.
Nincs, mondta, de az agyán hideg szélroham söpört végig. Az otthoni ventilátor rostéja, s lassan megdermesztette arcát. Újra látta magát, ahogy a parkban egy öreg, nagyon öreg emberrel beszél, s a park felől fújó szél is nagyon hideg volt. Mondták, habozott. Ez mindig így volt. A tűzőrség a munkánk. Úgy gondolom, valamikor réges-régen, horkant fel Bitty. Miféle beszéd ez? Bolond, gondolta Montag. Kiszolgáltattad magad. A legutóbbi tűznél elolvasott egy sort egy mesekönyvből. Úgy gondolom, mondta, akkoriban, mikor a házak még nem voltak tűzbiztosak. Hirtelen úgy tűnt, mintha egy sokkal fiatalabb hang beszélne helyette. Igaz, hogy azelőtt a tűzőrség oltotta, s nem gerjesztette a tüzet? Ő nyitotta ki a száját, s Clarissa McClellan hangja szólalt meg. Hát ez remek! Stoneman és Black elővették szolgálati könyvüket, amely egyben az amerikai tűzőrség rövid történetét is tartalmazta, s Montag elé tették, aki különben régen ismerte a művet. Alapítva 1790-ben az angolt befolyást tükröző könyvek elégetésének céljából. Első tűzőr Benjamin Franklin. Szabályok. 1. Rádiójelre azonnal indulj. 2. Gyorsan gyújtsd meg a tüzet. 3. Égessen mindent. 4. Munka után azonnal jelentkezz a tűzőrségen. 5. Állj készen az újabb riadóra. Mindenki Montagot figyelte. Ő nem mozdult. Megszólalt a riadó. A mennyezet önműködő csengője veszettül beregett. Egyszerre lett üres 4 szék. A kártyák, mintha hirtelen hóvihar keveredett volna, úgy repültek szét. A részpózna megremegett. Az emberek elmentek. Montag még a székében ült. Alul a sárga sárkány életre köhögte magát. Montag úgy csúszott le a póznán, mint egy alvajáró. A kutya előkúszott óljából, szemét elborította a zöld fény. Montag, ott hagytad a sisakodat! Lekapta a háta mögül a falról, nekiíramodott, ugrott, s már indultak is. Az éjszakai szél zúgott felettük, ahogy gépük, a hatalmas vasszörnyetek szirénázva, mennydörögve tovaropogott. Ócska 3 emeletes ház volt a város legrégibb negyedében. Lehetett vagy 100 éves, de mint minden házat évek óta, ezt is vékony, tűzálló műanyag burkolat védte. Úgy tűnt, ez a burkolat őrizte meg az összeomlástól. Itt vagyunk. A kocsi zökkent, s megállt. Bitty, Stoneman és Black átrohant a járdán. Tűzbiztos köpenyükben undorító kövérnek látszottak. Montag követte őket. Betörték az utcára nyíló ajtót, s hirtelen megragadtak egy asszonyt, pedig az nem futott el, meg sem kísérelte a menekülést. Csak állt, ide-oda ingott, tekintete a falra, a semmibe bámult, mintha főbe kólintották volna. Ajka hangtalanul mozgott, úgy látszott emlékezni akar valamire. Aztán mégiscsak eszébe juthatott az a valami, mert megszólalt. Légy férfi, Ridley mester, Isten kegyelméből ma olyan gyertyát gyújtunk Angliában, hogy bízvás többé ki nem oltja senki. Elég ebből, mondta Bitty. Hol vannak? Meglepő szemtelenséggel arcul ütötte az asszonyt, majd megismételte a kérdést. Az öregasszony tekintete Bittyre szegeződött. Nagyon jól tudják, hol vannak, különben nem jöttek volna el. Stoneman megmutatta a telefonjelentést, amelynek hátlapján ez állt. Gyanús padlás. M Street 11 EB. Ez Mrs. Blake, a szomszédasszony, mondta az asszony, amikor elolvasta a kezdőbetűket. Rendben, emberek, kezdjük. Már is fönt voltak a penészszagú sötétben, fényes baltáikkal feltörték az ajtókat, amelyek nem is voltak zárva. Úgy buktácsoltak át rajtuk, mint a viháncoló kamaszok. Mintha forrás fakadt volna fel egyszerre. Könyvek zuhantak Montagra, amint borzongva kapaszkodott felfelé a meredek lépcsőkön. Micsoda kincs ez! Munkájuk ezelőtt nem volt nehezebb, mint egy gyertya elkoppintása.
A rendőrség érkezett elsőnek, beragasztotta az áldozat száját, s megkötözve elcipelték riadóautójukon, úgyhogy mire ők megérkeztek, üres házra találtak, s így senkinek nem okoztak fájdalmat, csak a tárgyaknak. Mivel pedig a tárgyak érzéketlenek, nem rikoltanak, nem nyűszítenek, így hát semmi sem gyötörte később lelkiismeretüket. Voltak éppen csak takarítottak. Alapjában véve egy házmester munkáját végezték el. Mindent a maga helyére, gyerünk azzal a petróleummal, kinél van egy szál gyufa. De most, ezen az éjszakán valami nem ment rendben. Ez az asszony elrontotta a szertartást. Az emberek túl nagy zaj csaptak, nevettek, mókáztak, hogy ne hallják lentről az öreg asszonyból áramló szörnyű, vádló csendet. Ő volt az oka annak, hogy az üres falak vádat visszhangoztak, s a szorongás finom porfelhőként szállt a házban, s megülepedett ordikaikban, ahogy körbe rohangáltak. Ez szabályellenes játék, mondták, szörnyen kellemetlenül érezte magát. Ennek az öreg asszonynak nem volna szabad itt lennie, s mindenek tetejébe itt is maradnia. Könyvek bombázták vállát, karját, felfelé fordította arcát. Egy könyv olyan engedelmesen szárnyított szárnyakkal a kezébe, akár egy fehér galamb. A tompa ide-oda lobbanó világításban kiesett egy lap, akár egy hófehér toll, rajta finom pettyek a betűk. A nagy buzgalom s kapkodás közepette Montagnak csak egy pillanatnyi ideje volt arra, hogy elolvasson egy sort, de az a következő percekben lángbetűkkel íródott agyába, mintha tüzes vassal vésték volna bele. Az idő elszúnnyadt a délutáni napban. Eldobta a könyvet. Abban a pillanatban egy másik esett a karjába. Montág, gyere fel! Montág keze becsukódott, akár egy száj. A könyvet vad áhítattal, a meggondolatlanság őrületével melléhez szorította. Fent az emberek képes újságok száporesőjét haigálták a poros levegőbe. Hullottak a lapok, mint a lelőtt madarak, s az asszony úgy állt tetemük felett akár egy kis leány. Montág nem csinált semmit. Mindent a keze csinált. A keze lett tolvajjá, a keze, amelynek külön agya volt, s minden egyes újban lelkiismeret remegett és kíváncsiság. De aztán hóna alá csapta a könyvet, magához szorította, majd üres kézzel rohant ki egy bűvész büszke tekintetével. Ide nézzetek, ártatlan vagyok, ide nézzetek. Remegve nézett arra a fehér kézre. Kinyújtotta, mintha messzelátó, majd testközelben tartotta, mintha vak lett volna. Montág! Odébb ugrott. Ne állj meg, hülye! A könyvek halomban hevertek, akár a szárítani tett halak. Az emberek rajtuk táncoltak, csúszkáltak, el is estek. A könyvcímek még egyszer felvillantották aranyszemüket, aztán eltűntek. Patróleumot rá! A vállukra szíjazott, 451-es számmal jelölt tartályakból szivattyúzták ki a hideg folyadékot. Valamennyi könyvet átitatták vele, bőségesen fecskendezték szét a szobában. Aztán lerohantak a földszintre. Mondták, patróleum gőzben botorkált utánuk. Gyerünk! Az asszony ott érdelt a könyvek között, az átázott bőrt s a karton fogdosta, ujjaival tapogatta a tiltott címeket, míg szeme Montágot vádolta. Az én könyveimet nem vihetik el, mondta az asszony. Ismeri a törvényt, mondta Bitty. Hol a józan esze? Ahány könyv, annyiféle beszéd. Évek óta bámul egy istenverte Bábel tornyára. Feledkezzék meg róla. Azok, akik ezekben a könyvekben szerepelnek, sosem éltek. Gyerünk, de azonnal, asszony a fejét rázta. Felgyújtjuk a házat, mondta Bitty. Az emberek esetlenül indultak az ajtó felé. Onnan néztek vissza Montágra, aki az asszony mellett állt. Csak nem akarjátok itt hagyni? Ha egyszer nem jön, akkor kényszerítsétek. Bitty felemelte a kezét, benne a rejtett öngyújtóval. Várnak már a tűzőrségen. Ezek a fanatikusok egyébként mindig öngyilkosságot kísérelnek meg. Ezt a figurát már ismerjük. Montág megérintette az asszony könyökét. Velem jöhet. Nem megyek, mondta az asszony. De azért köszönöm. 10-ig számolok, mondta Bitty. 1, 2, kérem, szólt Montág. Folytassa csak, mondta az asszony. 3, 4, erre! Montág magával húzta az asszonyt, aki nyugodtan megszólalt. Itt maradok. 5, 6, abba hagyhatja a számolást, szólt az asszony. Felemelte a kezét. A tenyerében egyetlen kis tárgy volt. Közönséges konyhai gyufa. Láttára az emberek hanyat homlok kirohantak a házból.
Beatty kapitány megőrizve méltóságát lassan kihátrált az utcai ajtón. Vörös arcát ezernyi tűz s éjszakai izgalom égette fényesre. Mindig éjszaka van a riadó, gondolta Montag. Sohasem nappal, talán a tűz éjszaka szebb, nagyobb, érdekesebb látványosság. Beatty arcán az ajtóban némi jele látszott az ijedelemnek. Az öregasszony egyetlen gyufát gyújtott meg. Patróleumfüst szállt fel körülötte. Montag úgy érezte, hogy az elrejtett könyv úgy dobog a mellén, akár a szíve. Menjen, mondta az asszony. Montag érezte, hogy egyre jobban távolodik, kilép az ajtón Beatty után, majd lefelé a lépcsőn az udvaron át, amerre a patróleumsáv vezetett, akár egy gonosz csiganyoma. A tornácon mozdulatlanul állt az asszony. Nyugodtan végigmérte őket, nyugalma ítélet volt. Beatty csettintett, hogy meggyújtsa a patróleumot. Elkésett. Montag levegő után kapkodott. A tornácon az asszony előrehajolt, s valamennyiüket sújtó megvetéssel gyújtotta a gyufát a korláton. Utcahosszat kirohantak a házakból az emberek. A tűzőrség felé vezető úton senki sem szólt egy szót sem. Nem néztek egymásra. Montag Beattyvel és Blackkel az első ülésen ült. Még csak pipára sem gyújtottak. Nézték a hosszú szalamandrát, ahogy élesen befordul a sarkon. Csendben ültek tovább. Ridley mester, mondta Montag végül. Micsoda? kérdezte Beatty. Az asszony azt mondta, Ridley mester. Egy csomó bolondságot mondott, amikor beléptünk. Légy férfi, Ridley mester. Valami ilyesmit. Igen, valami ilyesmit. Isten kegyelméből ma olyan gyertyát gyújtunk Angliában, hogy bízvás többé ki nem oltja senki, mondta Beatty. Stoneman és Montag elképetten bámult a kapitányra. Beatty az állát dörzsölte. Egy Latimer nevű ember mondta ezt Nicholas Ridley nevű embernek, amikor 1555. október 16-án Oxfordban eretnekségért megégették őket. Montag és Stoneman újból az utat nézték, ahogy a kerekek végig gördültek rajta. Tele van a fejem ilyen mondatfoszlányokkal, mondta Beatty. Akár a legtöbb tűzőrkapitánynak. Néha magam is meglepődöm. Vigyázzon, Stoneman! Stoneman fékezett. Az Isten fáját, mondta Beatty. Elkerülte a sarkot, ahol be kellett volna kanyarodnunk a tűzőrség felé. Ki az? Ki volna? Válaszolta Montag, miközben a sötétben a csukott ajtónak vetette hátát. Felesége végül megszólalt. Jól van, gyújtsd fel a villanyt. Nincs szükségem villanyra. Gyere lefeküdni. Hallotta, mint az asszony türelmetlenül forgulódik, s az ájrugói nyikorognak. Részeg vagy? kérdezte az asszony. A keze volt az oka mindennek. Most is, mintha nem is az ő keze lenne, úgy vetette le a kabátot. Nadrágját is azt tartotta, mint valami szakadék fölött, sejtette le aztán a sötétségbe. Keze fertőzött volt. Hamarosan az lesz a karja is. Úgy érezte, a méreg csuklójáig, majd könyökéig, válláig hatol. Aztán egyik lapockáról a másikra ugrik, mint a két pólus közt átpattanó villamos szikra. A keze vadul dolgozott. Szeme megtelt mohód látni vágyással. Látni akart valamit, akármit, mindent. Az asszony megszólalt. Mit csinálsz? A férfi izzadó, hideg ujjai meglebbentették a térben a könyvet. Egy pillanat múlva az asszony rászólt. Mondd, mit állsz ott a szoba közepén? Montag halk hangot hallatott. Micsoda? kérdezte a felesége. A férfi tovább nevetett. Az ágy felé botladozott, s esetlen mozdulattal a hideg párna alá dugta a könyvet. Bezuhant az ágyba, s felesége meglepett kiáltást hallatott. A férfi távol feküdt tőle, egy fagyos szigeten, amelyet kiapadt tenger választott el az asszonytól. Mildred legalábbis úgy tetszett, hosszasan beszélt hozzá erről meg arról, de ezek csak szavak voltak. Amilyeneket egyszer valahol a gyermekszobában hallott egy 2 éves gyermektől, összefüggéstelen, sejpegő szavak, kedves gügyögés. De mivel Montage nem válaszolt, s hosszú idő után is csak halkan neszeszett, hallotta, hogy Mildred lépked a padlón, odajön az ágyához, fölötte áll, s ráteszi a kezét az arcára. Tudta, amikor az asszony elveszi a kezét, az nedves lesz. Később megnézte, mi van Mildreddel. Az asszony ébren volt. A levegőben halk melódiák táncoltak, a tengeri kagylókat újra bedugta a fülébe, ismeretlen, távoli világok embereit hallgatta, tágra nyílt szemmel bámult a sötét mennyezetre.
Eszébe jutott a régi vicc az asszonyról, aki annyit beszélt telefonon, hogy kétségbeesett férje kiszaladt a legközelebbi üzletbe, és felhívta, hogy megkérdezze, mi lesz ebédre. Voltaképpen miért nem vásárol egy tengeri kagylóvevő állomást, amelyen át késő éjszaka beszélne, morogna, suttogna, kiabálna, ordítana, üvöltene feleségéhez. De mit suttoghatna? Mit üvölthetne? Mit mondhatna? És egyszerre annyira idegennek érezte az asszonyt, hogy szinte el sem hitte, hogy egyáltalán ismeri. Idegen házban volt, mint az a bizonyos úriember az anekdótában, aki részegen tér haza késő este, rossz ajtót nyit ki, rossz szobába ment be, idegennel hát együtt, majd reggel munkába ment, és egyikük sem vette észre. Milli? Suttogta a férfi. Tessék? Nem akarlak megijeszteni. Azt akarom tudni. Hogy? Mikor találkoztunk mi össze? És hol? Hogy mikor találkoztunk? Kérdezte a nő. Úgy gondolom, hogy legelőször. Tudta, hogy az asszony a sötétben összeráncolja a homlokát. Világosabban akarta magát kifejezni. Mikor és hol találkoztunk először? Mikor is? Elhallgatott. Nem tudom, mondta végül az asszony. A férfi valami hideget érzett. Nem emlékszel? Régen volt? 10 éve. Mindössze 10 éve. Ne idegeskedj, megpróbálom gondolkodni. Különös kis nevetést hallatott, egyre magasabb hangon. Milyen furcsa, nagyon furcsa, hogy az ember elfelejti, mikor ismerte meg a férjét vagy a feleségét. A férfi fektében lassan dörzsölgette szemét, szemöldökét, nyakszirtjét. Kezét a szemére szorította, s egyre fokozta a nyomást, most így akarta helyreigazítani emlékezetét. Most egyszerre az látszott a legfontosabbnak, hogy megtudja, hol találkozott Mildreddel legelőször. Nem fontos. Az asszony a fürdőszobában volt. Hallotta a víz csapogását, és hogy az asszony lenyel valamit. Nem. Valóban nem fontos, mondta a férfi. Megpróbálta megszámolni, hányszor nyelt a felesége, majd eszébe jutott a 2 cinkoxid képű ember látogatása, keskeny szájukban a cigaretta, az elektronikus szemű kígyó, amint átkúszik az éj, a kő és a tavaszi állóvizek rétegein. Meg akarta kérdezni Mildredtől, hány tablettát nyert le ma éjszaka. Hányat fog gépiesen lenyelni nem csak ma éjszaka, hanem holnap után, minden órában. Önmagára gondolt, akit ugyancsak elkerül az álom, ma is, holnap is, amióta ez az egész elkezdődött. Az asszonyra gondolt, amit az ágyán fekszik mellette a 2 közönyös összefont karú technikus. Arra gondolt, ha az asszony meghal, ő egészen biztosan nem fogja megsiratni. Mert ismeretlen ember lesz, aki meghal. Csak látásból ismeri az utcáról, vagy csak a képét látta az újságban. És ez olyan rossz volt, hogy sírni kezdett. Nem a halál gondolatára, hanem azért, mert nem siratja meg az asszony halálát. Ostoba, üres ember egy ostoba, üres asszony mellett, akit az éhes kígyó még jobban kiürített. Arra volt kíváncsi, hogyan lesz valaki ennyire üres. Ki üríti ki az embert? És ez az átkozott világ a múltkor. A pitypang. Ez mindennek a teteje, nem? Szégyen, gyalázat, maga senkit sem szeret. És vajon miért nem? Vajon, ha jobban meggondolja, nem volt-e közte s Mildred között fal? A szószoros értelmében nem is egy fal, hanem egyszerre 3, méghozzá igen drága falak. És aztán a sok nagybácsi, nagynéni, unokatestvér, akik ott mozognak, élnek ezeken a falakon. Fánülő majmok fecsegő hordája, egyik sem mond semmit az égvilágon, de azért csak hajtogatja a magáét. Mondták, kezdettől fogva Mildred rokonságának csúfolta őket. Hogy van ma Louis bácsi? Kicsoda? És Maud néni? Mildredre leginkább, mint kislányra emlékezett, aki eltévedt egy fátlan, csupasz erdőben. Milyen különös, vagy inkább, mint aki eltévedt egy fennsíkon, ahol valaha fák voltak, s még ott sejlik most is az árnyékuk. Mildred mindig ott ült a társalgó közepén. Társalgó. Milyen jó címke mindarra, ami van. Nem számít, hogy mikor jön haza, a falak állandóan társalognak Mildreddel. Valaminek történnie kell. Igen, valaminek feltétlenül történnie kell. Akkor ne álljunk és beszéljünk. Tenni kell valamit.
Olyan dühös vagyok, hogy majd szétpukkadok. Mit jelent mindez? Mildred nem tudta megmondani. Ki volt dühös és kire? Mildred nem tudta. Mit akartak tenni? Nem kell türelmetlenkedni, mondta Mildred. Várjuk ki, hogy mi következik. Montág úgy vélte, éppen eleget várt már. A falakból zajok özöne áradt. A zene olyan tömegben zúdult rá, hogy csontjait csak nem elválasztotta Inaitól. Úgy érezte, áll a reszket szeme lötyög üregében. Agyrázkódás érte. Mikor mindezen túl volt, úgy érezte, mintha letaszították volna a szikláról, kerékre kötözték, felforgatták, utána belehajították a vízesésbe, amely a semmibe hullatta rá, és többé soha nem ért feneket. Soha. Soha nem ért egészen a fenékre. S olyan gyorsan zuhant, hogy még a szakadék falát sem tudta érinteni. Nem tudott. Nem tudott semmit megérinteni. A mennydörgés hangja elgyengült. A zene elhalt. Tessék, mondotta Mildred. Valóban figyelemre méltó volt. Valami történt. Annak ellenére, hogy az emberek a szoba falain alig moccantak, s valójában semmi sem rendeződött, az volt az érzése, hogy valaki megnyomta egy mosógép gombját, s az beszívta őt egy óriás vákumba. Belefulladt a zenébe, a hangzavarba. Izzadva, reszketve támolygott ki a szobából. Mildred nyugodtan ült a székén, s a társalgás folytatódott. Minden jóra fordul, mondta egy nagynéni. Nem olyan biztos, vélte egy unokatestvér. Ne dühöng, ki dühöng. De, én? Bolond vagy? Miért vannék bolond? Azért. Ez mind szép, kiáltotta Montánk. De miért dühöngenek? Kik ezek az emberek? Ki az a férfi és ki ez az asszony? Férj és feleség? Elváltak vagy jegyesek? Istenem, mindennek semmi értelme sincsen. Ezek, mondta Mildred, hát szóval ezek veszekednek, érted? Egészen biztosan sokat veszekednek. Hallgass csak, szerintem házasok. Igen, házasok. Miért? És amíg nem volt rá mód, hogy a harmadik falhoz egy negyediket is szerezzenek, és így az álom beteljesüljön, Mildred nyitott kocsiban 100 mérföldes sebességgel száguldott a városon keresztül. Mondták, oda kiabált neki, az asszony visszakiabált valamint, mindketten megpróbálták, hogy megértsék egymás szavát. De csak az autó sivítását hallották. Lassíts! Üvöltött a férfi. Micsoda? Ordított a nő. Lassíts! 55-re, a minimumra! Bömbölt a férfi. Mi? Visított a nő. A sebességet! Üvöltött a férfi. Mildred óránként 105 mérföldes sebességre váltott, és a férfinak elállt a lélegzete. Mire kiléptek az autóból, Mildred már újra bedugta fülébe a tengeri hagydókat. Csend. Csak a szél fújt csendesen. Mildred. A férfi megfordult az ágyában. Az asszony felé nyúlt, s kiszedte az egyik kicsiny, muzsikáló rovart a füléből. Mildred? Mildred? Tessék! A hangja gyenge volt. Mondták, úgy érezte, ő is csak a féle teremtmény, amelyet elektronikus szerkezet jelenít meg a színes, beszélő falon, de hangja nem hatol át a kristályrácson. Csak néma játékra képes, abban a reményben, hogy az asszony egyszer csak feléje fordul és meglátja. Az üvegfal közéjük állt. Mildred, te ismered azt a lányt, akiről beszéltem? Miféle lányt? Kérdezte Mildred félálomban. A szomszéd lányt. Miféle szomszéd lányt? Tudod, azt a középiskolás lányt. Clarice-nek hívják. Ja, na, igen, mondta az asszony. Egy pár napja, pontosan 4 napja nem láttam. Te láttad őt? Nem. Azt hittem, már beszéltünk róla. Furcsa. Ja, az. Tudom már, kire gondolsz. Gondoltam, hogy tudod. Az a lány, mondta Mildred a sötét szobában. Mi van azzal a lánnyal? Kérdezte Montánk. Azt hittem, mondtam neked. Elfelejtettem. Mondd meg, mi van vele? Azt hiszem eltűnt. Eltűnt? Az egész család elköltözött valahova, de neki jobb. Azt hiszem meghalt. Nem ugyanarról a lányról beszélünk. De igen, ugyanarról. McClellan elütötte egy autó 4 napja. Nem vagyok benne biztos, de úgy tudom, meghalt. A család mindenképp elköltözött. Nem tudom, én azt hiszem, meghalt.
Nem vagy benne biztos? Nem egészen biztos. Csak úgy rémlik. Miért nem mondtad mindjárt? Elfelejtettem. 4 napja. Elfelejtettem az egészet. 4 napja, mondta a férfi csendesen. Ott ültek a sötét szobában, s egyikük sem moccant. Jó éjszakát, szólt az asszony. A férfi halk susogást hallott, az asszony keze megmozdult. Az elektromos kagyló, ahogy megérintette, úgy mozgott a párnán, akár egy ájtatos manó. Aztán újra ott volt Mildred fülében, és zümmögött. Mondták, figyelt, felesége halkan dúdolt. Kint az udvaron egy árnyék mozdult. Őszi szél támadt, aztán elült. De a csendben még valami mást is hallott, mintha valaki rálehelt volna az ablakra. Olyan volt ez a hang, mintha zöld, foszforeszkáló füst szállna lágyan, mintha egyetlen óriási októberi levelet hajtana a szél a gyepen át. A semmibe. A kutya, gondolta. Ma este szabadon engedték. Most itt van. Ha kinyitom az ablakot, nem nyitotta ki. Mondták, reggelre belázasodott. Meghűlt. Csak nem betegedtél meg? Kérdezte Mildred. A férfi behúnyta égő szemét. De igen. Este még jól érezted magad. Nem éreztem jól magam. A rokonság kiabálása kihallatszott a társalgóból. Mildred kétkedő tekintettel állt az ágya mellett. Mondták, érezte, hogy ott van, lehúnyt szemmel is látta. Haja a vegyszerektől olyan már, mint a szalma. Bizonyos szemén hájog, amit ugyan nem látni, csak sejteni lehetett a pupillák mögött. Vörösre festett ajka duzzadt, bőre pegyhütten lötyögött a sok fogyókúrától, húsa akár a szalonna. Fehér. Mindig ilyennek látta. Légy szíves, hozz aspirint és vizet. Fel kellene kelned, mondta az asszony. Dél van. 5 órával tovább aludtál, mint rendesen. Kérlek, kapcsolt ki a televíziós falat. De hiszen a család beszélget. Egy beteg ember kedvéért sem zárnád el? Inkább lehalkítom. Kiment a nappaliba, aztán visszajött, anélkül, hogy hozzányúlt volna a készülékhez. Jobb így? Kérdezte. Köszönöm. Ez a kedvenc programom, mondta az asszony. Mi lesz az aspirinnal? Sohasem voltál még beteg. Megint távolodott az ágytól. De most az vagyok. Ma este nem megyek munkába. Telefonálj Beattynek. Furcsa elviselkedtél az éjszaka. Az asszony dudarászva tért vissza. Hol az aspirin? Az üvegpohárra nézett, amit az asszony oda nyújtott. Mildred kisétált a fürdőszobába. Történt valami? kérdezte. Csak egy tűz, semmi más. Nekem kellemes estém volt, mondta az asszony a fürdőszobában. Mit csináltál? Néztem a tévéfalat. Mit adtak rajta? A szokásos műsort. Miféle műsort? Az utóbbi időben nem is láttam ilyen jót. Kik szerepeltek benne? Ó, tudod, ugyanez a társaság. Ó, igen, a társaság. Társaság. Kezét a sajgó szemére szorította, a petróleumiszaktól hirtelen hányingere támadt. Mildred dudorázva jött be. Meglepetten nézte férjét. Mi van veled? A férfi undorral nézett a padlóra. A könyvekkel együtt egy öregasszonyt is elégettünk tegnap. Nincs jobb, mint a mosható szőnyeg. Hozta a felmosórongyot, törölte a szőnyeget. Én az este Helennél voltam. Nem nézheted volna a tévét a saját társalgódban? De igen, csak hogy látogatóba menni kellemes. Kiment a társalgóba. A férfi hallotta, hogy énekel. Mildred? Hívta. Énekelve, ujjával halkat csettintgetve jött vissza. Nem kérdezel semmit az elmúlt éjszakáról? Kérdezte a férfi. Mi történt? Elégettünk 1000 könyvet. Meg egy asszonyt. Igen? A társalgót majdnem szétvetette a zaj. Dante, Swift és Marcus Aurelius műveit égettük el. Az európai volt? Valami olyasféle. Nem volt radikális? Nem olvastam tőle semmit. Biztos radikális volt. Mildred a telefont babrálta. Csak nem kívánod igazán, hogy felhívjam Beatty kapitányt? Fel fogod hívni. Ne kiabálj! Nem kiabáltam. Felült az ágyban, egyszerre elfogta a dű. Elvörösödött és remegett. A társalgó meleg levegőjéből ordítás hallatszott. Nem hívhatom én fel. Én nem mondhatom, hogy beteg vagyok. Miért nem? Mert félek, gondolta Montánk.
Betegséget színlelő gyermek. Nem mert telefonálni, mert egy perces párbeszéd után a diskurzus odajuk adna ki, hogy igenis, kapitány, már jól érzem magam, este 10-kor ott leszek. Te nem vagy beteg, mondotta Mildred. Montague visszafeküdt az ágyba. A párna alá nyúlt. Az elrejtett könyv még mindig ott volt. Mi lenne, Mildred, ha esetleg egy időre otthagynám az állásomat? Mindent fel akarsz adni? Annyi év munka után, csak mert egy éjszaka egy asszony és a könyvei... Ha te láttad volna, Millie, nekem semmi közöm hozzá. Minek rejtegetett könyveket? Saját felelősségére tette, az meg kellett volna gondolnia. Utálom azt a nőt. Annyira hatott rád, hogy nem vigyázol, oda lesz a ház, az állásod, minden. Nem voltál ott. Nem láttad őt, mondta a férfi. Egészen biztosan van valami a könyvekben, amit mi el sem tudunk képzelni. Valami, ami arra készít egy asszonyt, hogy benn maradjon az égő házban, valaminek kell bennük lennie. Semmiért nem maradt volna ott. Bolond volt. Épeszű volt, akárcsak te vagy én, talán még értelmesebb. És mi elégettük. Volt, elmúlt. Nem. Ez nem múlik el. Továbbég. Láttál te valaha leégett házat? Napokig parázslik. Ez a tegnap esti üszök, amíg élek, ki nem alszik bennem. Istenem! Egész éjszaka azon próbálkoztam, hogy kioltsam a tüzet az emlékezetemből. Majd beleőrültem a próbálkozásba. Miért nem gondoltál erre, mielőtt beálltál tűzőrnek? Gondoltam, horkant fel a férfi. Volt is nekem választási lehetőségem. Nagyapám, apám is tűzőr volt. Beleszülettem ebbe a foglalkozásba. A társalgóból tánczene hallatszott. Ma a korai műszakba kellett volna menned, mondta Mildred. 2 órája el kellett volna indulnod. Csak most vettem észre. Nem igazság, hogy az az asszony meghalt, szólt Montague. Az éjjel eszembe jutott az összes petróleum, amelyet az utóbbi 10 évben használtam. Eszembe jutottak a könyvek. S most először értettem meg, hogy minden könyv mögött ott rejlik egy ember. Egy ember, akinek gondolatai támadtak, aztán hosszú idejébe tellett, amíg papírra vetette őket. És én eddig sohasem gondoltam ezt végig. Felkelt az ágyból. Nébei ember szinte a haláláig azon fáradozik, hogy lejegyezze mindazt, amit életében tapasztalt, aztán jövök én, s 2 perc alatt, püff neki, mindennek vége. Hagyj már békén, mondta Mildred. Én nem tehetek róla. Hagyjalak békén? Az rendben volna, de hogyan béküljek meg én? Soha nem volna szabad megbékülnünk. Arra van szükség, hogy törődjünk a dolgokkal. Mikor fordult elő, hogy gondot csináltunk valamiből? Valami fontos, létező dologból. Aztán elhallgatott, mert eszébe jutott az elmúlt hét. A mennyezetre meredő 2 fehér kő, a szivattyúzó kígyó kémlelő szeme, s a 2 szappanképű ember, akiknek párbeszéd közben mozgott a cigaretta a szájában. De ez egy másik Mildred volt, aki ennek a Mildrednek a bensejében lakik, valahol legbelül, akit a dolgok valaha izgattak, igazán izgattak. De ez a 2 asszony sohasem találkozott egymással. Montague elfordult feleségétől. Na, ezt aztán megcsináltad, mondta Mildred. Nézd csak, ki van odakint. Fütyölök rá. Egy Phoenix autó most állt meg a ház előtt, és egy fekete inges férfi jön befelé tűzkígyós karszalaggal. Biti kapitány? Igen, Biti kapitány. Montague nem mozdult, csak bámulta a szemközti fehér falat. Kérlek, nyiss ajtót, és mondd meg neki, hogy beteg vagyok. Mondd meg neki te magad. Az asszony riadtan futkosott, aztán kimerett szemmel megállt, amikor az utcai kapu megafonja halkan szólította. Mrs. Montague, valaki van itt, Mrs. Montague, valaki van itt. Aztán a hang elhalkult. Montague megbizonyosodott arról, hogy a könyv jól el van rejtve a párna alatt, aztán lassan visszamászott az ágyába, hátradőlt, s magára húzta a takarót. Mildred vége megszabadult, s kiment a szobából. A következő percben Biti kapitány zsebre dugott kézzel besétált a szobába. Hallgatassa el a családot, mondta a kapitány. Körülnézett, mindent szemügyre véve, kivéve Montague-ot és a feleségét. Ezúttal Mildred rohant. A társalgóban a nyafogó hangok felsikoltottak, és elhallgattak. Biti kapitány piros posgás arcán békés tekintettel leült a legkényelmesebb székbe.
Szép lassan előkészítette, s meggyújtotta részpipáját, és nagy füstkarikákat eregetett belőle. Gondoltam, eljövök, s megnézem, hogy van a beteg. Honnan tudta? Viti mosolygott. Elővillant a rózsaszínű ínye, hófehér fogsora. Tudtam. Telefonálni akart, hogy ma estére szabadságot kérjen. Mondták, csak ült az ágyban. Jól van, mondta Viti. Szabadságot kap ma estére. Örökgyújtóját nézegette, amelynek hátán ott díszelgett a névjegy, garantáltan milliószor gyújt. És szórakozottan játszott vele, meggyújtotta, eloltotta, újra meggyújtotta, újra eloltotta, meggyújtotta, néhány szót szólt, megint meggyújtotta. A lángot nézte. Eloltotta, majd belebámult a füstbe. Mikor lesz egészséges? Holnap után, a jövő héten. Viti kifújta a pipafüstöt. Előbb-utóbb minden tűzőre jut idáig. Csak azt kell megértenünk, hogyan forog a verkli. Meg kell ismernünk hivatásunk történetét. Ma már erre nem tanítják meg az újoncokat, mint az előtt. Elég baj. Füstöt fújt ki. Már csak a vezérkar emlékszik rá. Újabb füstkarika. Majd én felvilágosítom. Mildred nyugtalanul izgat mozgott. Teljes percig tartott, amíg Viti elrendezte a gondolatait. Mikor kezdődött el? Hogyan lett a munkánk olyan, amilyen? Hol, mikor kérdezhetné? Nos, azt hiszem, az úgynevezett polgárháború idején kezdődött. Bár szolgálati szabályzatunk szerint hivatásunk még korábbi eredetű volt. Azonban a mi időnk csak akkor jött el igazán, amikor feltalálták a fényképezést. Aztán a 20. század elején a filmet, rádiót, televíziót, amikor a kultúra tömegcikké vált. Mondták, mozdulatlanul feküdt az ágyban. Ahogy nőtt a tömeggyártás, úgy csökkent a színvonal, mondta Viti. Valaha a könyvek itt-ott mindenütt kevés emberhez szóltak. Megengedhették maguknak azt, hogy különbözzenek egymástól. Még elég tágas volt a világ. Később aztán megtett szemekkel, könyökökkel, szájakkal. A népesség 2-szeresére, 3-szorosára, 4-szeresére nőtt. A filmek, a rádió, a képeslapok és könyvek színvonalát le kellett szállítani a pudingporgyártás szellemi szintjére. Érti ezt maga? Azt hiszem, értem. Viti mereven bámulta a füstkarikáit. Képzelje el a 19. század emberét lovaival, kutyáival, kocsiaival, csigamozgásával. Aztán veszítse maga elé a 20. század emberét. Rövid könyvek, kivonatok, digestek, pirulák, minden az ötletre, a csattanóra épül. A csattanóra, bólintott Mildred. A klasszikusokat lerövidítették, hogy beszoríthassák őket egy 15 perces rádiójátékba. Aztán újra megkurtították, hogy beleférjenek valami tömegkönyv 2 percre kimért hasábjába, amíg el nem nyelték végső formájukat egy 10 vagy 12 soros lexikon címszóban. Természetesen eltúzom a dolgokat. A lexikonok tulajdonképpen kézikönyvek voltak, de sokan csak annyit tudnak a Hamletről, maga mondták biztosan ismeri ezt a címet, Mrs. Mondták számára viszont alig ha több röpke szónál. Mondom, annyit tudtak a Hamletről, amennyit egy oldalnyi terjedelembe sűrítve olvashattak egy könyvben, amelynek az volt a mottója, tartson lépést szomszédaival, olvassa a klasszikusokat. Érti? A bölcsödétől a főiskoláig, és onnan vissza a bölcsödébe. Íme. Ez nagyjából az elmúlt évszázad szellemi fejlődése. Mildred felállt, ide-oda járkált a szobában. Felvett valamit, aztán újra letette. Viti ügyet sem vetett az asszonyra, s folytatta mondókáját. Forgassuk még gyorsabban a filmet, mondták. Fogd, olvast, hallgast, tempó, ide-oda, gyorsan, lépés fel, le, kimért hol, merre. Hé, hó, csattanás, cuppanás, ütés, bimbambum. Kivonat a kivonatból, kivonat a kivonat kivonatából. Politika, előbb egy hasáb, 2 mondat, majd egy címfej. Aztán menet közben még az is eltűnik. A kiadók, vállalkozók, bemondók csak megzavarják az ember agyát, míg aztán óriási gépi forgatag elsöpör minden fölösleges, időpöcsékoló gondolkodást. Mildred végig simította az ágyneműt. Ahogy a párnához ért, mondták úgy érezte, egyre inkább úgy érezte, szíve majd kiúrik a helyéből. Egyszerre csak megemelte a férje vállát, hogy kihúzza alól a párnát, s annak rendes módja szerint megveregesse, aztán visszategye. Talán majd felkiált, vagy csak egyszerűen kezébe veszi az eldugott könyvet, s megkérdi, mi ez,
és megható ártatlansággal a magasba tartja. Rövidebb a kötelező iskolaidő, lazább a fegyelem, elmarad a filozófia, történelem, az idegen nyelvek, fokozatosan háttérbe szorul az angol, meg a helyesírás, aztán már szinte el is felejtette mindenki. Az élete csak a ma, csak a munka, meg utána a szórakozás. Minek tanulni? Hisz elég, ha megnyom az ember egy gombot, felkattint egy kapcsolót, elfordít egy csavart. Hagyd, hogy megögözítsem a párnát, szólt Mildred. Nem, suttogta Montág. A cipzár felváltotta a gombot, és az embernek már az az idő sem áll rendelkezésére a gondolkodásra, amikor hajnalban, a filozófia, tehát a melankólia órájában felöltözködik. A párna, mondta Mildred. Hagyd békében, szólt rá Montág. Az élet egyetlen nagy hasraesés lesz. Tév, paf, puf, puf, vert rá Mildred a párnára. Az Isten szerelmére hagyj már békén, jeltott fel Montág szenvedélyesen. Beatty szeme tágra nyílt. Mildred keze megdermedt a párna mögött. Ujjai a könyvkötésén matadtak, és miután kitapogatta formáját, arca előbb meglepetést, aztán megdöbbenést tükrözött. Szája kérdésre nyílt. A színházakban már csak bohóc tréfákat játszanak. A szobákat üvegfalakkal rakják ki, amelyekben a ragyogó színek úgy kavarognak, akár a konfetti, a vér, a sherry vagy a pezsgő. Szereti maga a baseballt, mondták. A baseball szép sport. Beatty csak nem eltűnt a füstgomolyban, csak a hangja hallatszott. Mi ez? kérdezte Mildred csak nem élvezettel. Montág egész súlyával rádőlt az asszony karjára. Mi ez itt? Ülj le! Ordított Montág. Az asszony riadtan, de üres kézzel félreugrott. Ne zavarj minket! Beatty, mintha mi sem történt volna, folytatta. Montág, szeret maga tekézni? Tekézni? Hogyne. És golfozni? A golf is szép sport. Kosárlabdázni? Az is szép sport. Biliárd, pingpong, futball? Szép sport valamennyi. Ahogy mondja. Minél több sport, minél több zsivaj, társas élet, szórakozás, annál kevésbé kell gondolkodni, nem? Újabb és újabb sportversenyeket rendezünk. Még nagyobbakat, még látványosabbakat. Képregényeket nyomunk könyvek helyett. Még több filmet gyártunk. Az agy egyre kevesebb táplálékot kap. Türelmetlenség. Az országút tele tömegekkel, akik valahová indulnak. Sehová sem indulnak. A benzin, menekülés. Városok tódulnak a motelokba, az emberek nomád csordába tömörülve vándorolnak egyik helyről a másikra, éjszaka ott hálnak, ahol maga délben, és én tegnap. Mildred kiment a szobából, s becsapta az ajtót. A nagynénik megint a nagybácsikra kacagtak a társalgóban. Vagy nézzük csak meg a kisebbségek helyzetét a mi civilizációnkon belül. A mi civilizációnk is mindenféle kisebbségekre bomlik. Minél nagyobb a lakosság, annál több lesz a kisebbség. Ne lépjünk a macska és kutyabarátok, az orvosok, ügyvédek, kereskedők, főnökök, mormonok, baptisták, unitáriusok, második nemzedékhez tartozó kínaiak, svédek, olaszok, németek, texasiak, brooklyniak, írek, oregoniak vagy mexikóiak tyúkszemére. Ennek a könyvnek, annak a színdarabnak, annak a tévéjátéksorozatnak a személyei semmiképpen sem lehetnek azonosak egyetlen élő festővel, térképrajzolóval vagy műszerésszel. Gondoljon bele, Montág. Minél nagyobb a piac, annál kevésbé szabad piacra dobni ellentéteket szító gondolatokat. Ügyelni kell a köldöknéző kisebbségek legkisebb kisebbségeinek érzékenységére is. Rossz gondolatokkal telített szerzők, zárjátok el az írógépeiteket. El is zárták. A képeslapok édeskés gicsel vannak tele. A könyvek, ahogy mondták, a felfújt snob kritikusok, akár a mosogatólé. Nem csoda, mondták a kritikusok, hogy a könyveket nem lehet eladni. A közönség tudja, mire van szüksége. A közönségnek képregények kellenek, és természetesen 3-dimenziós szépségmagazinok. Hát így volt, mondták. Mindez nem parancsszóra történt, nem rendeletek útján, nem cenzúrával, nem a kormányzattal indult ki, nem felülről lefelé. Technika, tömegtermelés, a kisebbségek nyomása hozta létre. Hála Istennek! Az ő jó voltukból semmi sem zavarja a boldogságunkat. Nyugodtan olvashatjuk a képregényeket, az önvallomásokat, a szaklapokat. Igen, de hát a tűzörség... A tűzörség.
Beatty arca előtűnt pipájának ritkuló füstfelhői mögül. Ezt aztán igazán könnyű megmagyarázni. Az iskolából kutatók, kritikusok, tudósok, a szellememberei helyett futók, ugrók, zsokék, csatárok, kapusok, repülők és úszóbajnokok kerültek ki. Az intellektuális szóból szitok lett, úgy, ahogy megérdemelte. Az ember retteg a szokatlantól. Bizonyára emlékszik iskolás korában a túlokos fiúra, aki mindenre tudott felelni, míg a többiek úgy ültek akár a sóbálván, s gyűlölték őt. Óra után aztán éppen őt, a túlokost kínozták és verték. Nem így volt? Persze, hogy így volt. Egyformának kell lennünk. Nem mindenki születik szabadnak és egyenlőnek, ahogy azt az alkotmány mondja, de mindenkit egyformává idomítanak. Ha mindenki hasonlás a mindenkinek, akkor mindenki boldog, mindenki megelégedett. Akkor nincs több kiváló, akitől félni kell, vagy akihez a másikat mérni lehet. Azám. Tehát a könyv a szomszédházban olyan akára töltött puska. El kell pusztítani. Ártalmatlanná kell tenni azt a fegyvert. Ki tudja, ki lesz a célpontja egy olvasott embernek. A magam részéről egy pillanatra sem tudom elviselni őket. Amióta a házak végül az egész világon tűzbiztosak lettek, a maga tegnapi feltételezése helytálló. Nem volt többé szükség tűzőrökre. Így új munkaként azt a feladatot kapták, hogy lelki nyugalmunk őrei legyenek, hogy megvédjenek a kisebb rendőrségtől való érthető és jogos félelmünktől. Mint cenzorok, bírák és végrehajtó közegek. Ez maga mondták, és ez vagyok én is. A társalgó ajtaja kinyílt, Mildred állt ott. A férfiakat nézte, előbb Beattyt, aztán Montagot. Háta mögött a szobafalát átvilágította a zöld, sárga és narancsszínben sziporkázó, sistergő görög tűz, melyet tamtam, üstdob és cimbalom egyvelegéből alakult muzsika kísért. Az asszony szája szólásra nyílt, mondott is valamit, de az ajtól nem lehetett hallani. Beatty kiverte a pipáját a tenyerébe, s úgy is rágatta a hamut, mintha az valami jelkép lett volna, amelyet meg kell fejtenie. Meg kell értenie. Civilizációnk oly roppant terjedelmű, hogy nem nyugtalaníthatjuk kisebbségeinket, nem zöldülhetünk össze velük. Kérdezze meg magát. Mit óhajtunk ebben az országban legelső sorban? Az emberek boldogok akarnak lenni. És nincs igazuk? Egész életen át ezt hallhatta, boldog akarok lenni, mondják az emberek. És nem azok? Nem adunk nekik mozgási lehetőséget, szórakozást? Ezért élünk. Az örömért, a bizsergető izgalmakért. El kell ismernie, kultúránk bőségesen ellát minket mindezekkel. Igen. Montague le tudta olvasni Mildred szájáról, amit az ajtóban állva mond, de igyekezett nem oda nézni, nehogy Beatty is megforduljon, s ő is leolvassa az asszony szavait. A színesbőrűek nem szeretik a kis fekete szambót. El kell égetni. A fehérek szemében szálka a Tamás bátya kunyhója. Azt is el kell égetni. Valaki írt egy könyvet arról, hogy a dohányzás tüdőrákot okoz. Sírnak a cigarettagyárosok. El kell égetni a könyvet. Fő a jókedély, mondták. Csak semmi bosszúság. A szemétbe minden gonddal. Vagy még jobb, ha elégetjük a kemencében. A temetés szomorú és pogány dolog. Megszüntetjük. 5 perccel halála után a halott már úton van a nagy hamvasztó felé. Országszerte helikopterek állnak a hamvasztó szolgálat rendelkezésére. 10 perccel halála után az ember már csak egy fekete füst komolyag. Ne emeljünk emlékoszlopokat. Mindent el kell égetni. Csak a tűz ragyog. Csak a tűz tiszta. A nappaliban Mildred háta mögött kihúnyt a görög tűz. Ugyanabban a pillanatban, csodás véletlenként Mildred is elhallgatott. Montague visszafojtotta lélegzetét. A szomszédban lakott egy lány, mondta lassan. Eltűnt. Azt hiszem, meghalt. Nem is emlékszem már az arcára, valahogy más volt. Mi történt vele? Beatty elmosolyodott. Mindenfelé előfordul az ilyesmi. Clarissa McClellan? Nyilván tartottuk a családot. Gondosan figyeltük őket. Átöröklés és környezet. Furcsa dolgok. Néhány év alatt senki sem szabadulhat meg a régi nyűgöktől. Az otthoni környezet gyakran szinte megsemmisítheti az iskola munkáját. Azért kellett egyre kisebb korban elkezdeni az óvodai nevelést, egészen addig, hogy most már jóformán a bölcsőből szedjük ki a gyermekeket. Néhány hamis feljelentést kaptunk McClellanéktől, amikor még Chicagóban éltek. Sohasem találtunk náluk könyveket. A nagybácsiról szóló jelentésben sok minden volt. Az is, hogy antiszociális. A lány?
Az időzített bomba volt. A család táplálta a tudattalanját. Abból, amit az iskolai jelentésben láttam, biztos vagyok ebben. Nem azt akarta tudni, hogyan csinálnak valamit, hanem azt, hogy miért. És ez nem vezet jóra. Ha valaki következetesen érdeklődik bizonyos dolgok mértje, utána végén halálosan boldogtalan lesz. Jobb annak a szegény lánynak, hogy meghalt. Igen, meghalt. Szerencsére ritkán bukkannak fel olyan különcök, mint amilyen ő volt. Tudjuk, hogyan kell őket korán csírájukban elfojtani. Szag és gerenda nélkül nem lehet házat építeni. Ha nem akarjuk, hogy a ház felépüljön, el kell dugni a szöget és a gerendát. Ha meg akarjuk akadályozni a politikai elégedetlenséget, nem kell megmutatnunk az embereknek a kérdés két oldalát, nehogy nyugtalanítsa őket. Csak az egyiket kell megmutatni, de lehetőleg egyiket sem. Felejtessük el vele, hogy van olyasmi is, mint háború. Egy tehetetlen, nehézfejű, adónyúzó kormány még mindig inkább elviselhető, mint az, hogy az embereknek ez gondot okozzon. Béke, mondták. Adjunk az embereknek, ki mit tud, vetélkedőket, melyeket az nyer meg, aki a legtöbb sláger szövegre emlékszik, vagy az államok fővárosainak nevére, esetleg arra, mennyi búza termett tavaly Iovában. Tömjük tele az agyukat érdektelen adatokkal, verjük a fejükbe annyi tényt, hogy telítettnek, s ragyogóan informáltnak érezhessék magukat. Akkor majd gondolkodó lénynek álmodják magukat. Azt hiszik, messze jutnak a tudományukkal, holott meg sem tudnak vele moccanni. De boldogok lesznek, hiszen az ilyen tények sohasem változnak. Ne adjunk a kezükbe olyan veszedelmes játékszert, mint a filozófia meg a társadalomtudomány, melyek segítségével tényeket esetleges kapcsolatba hozhatnak egymással. Ez az út vezet a búskomorság felé. Bárki, aki szét tud szedni és össze tud rakni egy tévéfalat, és erre ma már majdnem mindenki képes, boldogabb annál, aki a világ mindenséget méregeti, és egyetlen képletbe akarja sűríteni, aminek az ára az embertelen egyedüllét. Tudom, mert megkíséreltem. A pokolba az egésszel. Inkább szervezzünk klubokat, járjunk társaságba, akrobatákat és bűvészeket nekünk, vakmerő fickókat, léglökéses autót, motorkerékpáros helikoptert, nemiséget és heroint. Mindazt, aminek pusztán az automatikus reflexel van dolga. Ha a darab szürke, a film unalmas, a komédia lapos, csiklandoz meg, s én elhiszem, hogy a látvány nevettet, és nem csak reflex. Fügyölök rá, fő a vidámság. Beatty felállt. Mennem kell. A leckének vége. Remélem sikerült megértetnem magam. A legfontosabb, amire emlékeznie kell, mondták, az, hogy mi vagyunk a boldogság űrei. Maga meg én, s a többiek. Mi szállunk szembe azokkal a kevesekkel, akik ellentmondó elméleteikkel és gondolataikkal mindenkit boldogtalanná akarnak tenni. Kiállunk a gátra, rendíthetetlenek vagyunk, nem hagyjuk, hogy a melankólia s a kopár filozófia özöne elöntse a világot. Számítunk magára. Nem tudom, megérti-e? Milyen fontos maga? Milyen fontosak vagyunk mi a fennálló boldog világ szempontjából? Beatty megrázta Montag erőtlen kezét. Az úgy ült az ágyban, mintha a ház összedőlt volna a feje fölött, s ő moccanni sem volna képes. Mildred eltűnt az ajtóból. Végezetül még egyet, fűzte hozzá Beatty. Pályája során legalább egyszer minden tűzőre rájön a viszkötegség. Azon töpreg, mi is lehet azokban a könyvekben. De mi lenne, ha az ember engedne a kísértésnek? Nos, mondták, higgyen nekem, egy időben el kellett olvasnom néhányat az ócskaságok közül, hogy tudja, miről is szólnak. De hát tudja meg, hogy a könyvekben nincsen semmi. Sem tudást, sem hitet nem kaphat tőlük. Ha regények, akkor nem létező személyekről szólnak, meg annyi agyrém. A szakirodalom még ennél is rosszabb. Valahány tudós mind leszamarazza és túlharsogja a másikat, zűrzavaros elméletekkel dobálóznak, kioltják a csillagok fényét, letörlik a napot az égről. Az emberek tisztára megbolondulnak a végén. Nos, mi történik akkor, ha egy tűzőr véletlenül, minden rossz szándék nélkül hazavisz egy könyvet? Mondták arcizmai megrándultak. A nyitott ajtó nagy, üres szemével rátekintett. Emberi hiba. Puszta kíváncsiság, mondta Beatty. Nem izgatjuk magunkat különösebben, nem is dühöngünk. 24 óráig a tűzőrnél hagyjuk a könyvet, és ha nem égeti el magától, akkor elégetjük mi helyette. Persze. Mondták így, teljesen kiszáradt. Jól van, mondták.
Bejön a későbbi műszakra? Látjuk még ma este? Nem tudom, felelte Montág. Micsoda? Beatty kissé meglepődött. Montág lehúnyta szemét. Talán később. Ha nem jön el, bizonyosan hiányozni fog nekünk, mondta Beatty, és gondosan zsebre rakta pipáját. Soha többé nem megyek el, gondolta Montág. Minden jót, jó gyógyulást, mondta Beatty. Sarkon fordult, és kiment a szobából. Montág az ablakon át figyelte, hogyan száll be Beatty ragyogó, tűzpiros kis kocsijába, hogyan kezdenek el forogni a koronfekete kerekek. Szemben az utcán, s végig az egész úton sima homlokzattal álltak a házak. Mit is mondott Clarissa az egyik délután? Nincsen szükség verandákra. Nagybátyám azt mondta, azelőtt minden háznak volt tornáca. Az emberek kiültek esténként. Beszélgettek, ha ahhoz volt kedvük. Székhelyükben hintáztak, és nem beszélgettek, ha nem volt hozzá kedvük. Néha csak ott ültek, és mindenfélére gondoltak. Nagybátyám azt mondta, az építészek azzal indokolták, hogy nem építenek több verandát, hogy rontják az utcaképet. De nagybátyám azt is mondta, ez csak ürügy volt. A mögötte rejlő valódi ok az lehetett, hogy nem akarták, hogy az emberek csak úgy üljenek és hintázzanak ott. Hintázzanak, beszélgessenek, ne csináljanak semmit. A társadalmi élet helytelen formája volt ez. Az emberek túl sokat beszélgettek. Volt idejük arra, hogy gondolkodjanak. Abba hagyták a tornácépítést. Kerteket sem csináltak, kevés kertet látni manapság is, ahol az ember elüldögélhet. És nézze a bútorokat. Nincsenek többé hintaszékek. Túlságosan kényelmesek. Fel kell állítani az embereket, hogy állandóan siessenek. Nagybátyám azt mondta, nagybátyám. A lány hangja elnémult. Montág megfordult, és a feleségére nézett, aki a társalgó közepén ült, és egy bemondóval beszélgetett. Mrs. Montág, szólította Amaz. Még mást is mondott, ezt, mindenfélét. A pótkészülék $100 került, automatikusan bemondta az asszony nevét, valahányszor a bemondó névtelen hallgatóságához szólott, és éppen a megszólításnak kihagyott üres részhez ért. Csak be kellett állítani a megfelelő betűkre. Egy másik különleges készülék meg a bemondó ajkát mozgatta úgy, hogy mindenki a maga nevét hallhassa róla, hadd legyen tökéletes az illúzió. A bemondó kedves ismerős volt, igaz, jó barátja a nézőnek. Mrs. Montág, figyeljen csak ide! Az asszony csak ugyan szemmel láthatóan nem figyelt a készülékre. Montág így szólt. Ha ma nem megyek be, onnan a következő lépés, hogy holnap sem. Utána pedig az, hogy nem dolgozom többé a tűzőrségen. De ugye bemész ma este? Még nem döntöttem. Olyan borzasztó érzés fogott el, hogy legszívesebben mindent és mindenkit összezúznék. Ülj be a kis kocsiba. Köszönöm, inkább nem. Kulcsa az éjjeli szekrényem van. Ha engem fog el ilyen rossz érzés, szeretek veszettül hajtani. 95 mérföldes sebességgel nagyszerűen érzed magad. Néha az egész éjszaka vezetek, aztán hazajövök, és te nem is tudsz róla. Nagyszerű dolog vidéken vezetni, sorra gázolni a nyulakat, kutyákat. Menj, vidd el a kis kocsit. Nem, most nincs hozzá kedvem. Tudni szeretném, mi ez a furcsa hangulat, amely így elhatalmasodott rajtam. Nem tudom, mi lehet. Szörnyen boldogtalan vagyok. Dühös is, és nem tudom miért. Úgy érzem, mintha meghíztam volna. Kövérnek érzem magamat. Mintha egy csomó dolgot magamba szívtam volna, csak nem tudom mit. Még arra is kedvem támad, hogy könyveket olvassak. Tehát azért börtönbe zárnak. Az asszony úgy nézett rá, mintha üvegfal volna közöttük. A férfi öltözködni kezdett, s nyugtalanul járkált fel alá a szobában. Nem is lenne rossz. Mielőtt még ártanék valakinek. Hallottad Beattyt? Figyelted? Mindenre megvan a kész válasza. Igaza is van, a boldogság a fontos, a szórakozás mindenek fölött. És mégis, én itt ülök, és azt mondom magamban, nem vagyok boldog. Nem vagyok. Én igen, mondta sugárzó arccal Mildred. Büszke is vagyok rá. Tenni fogok valamit, szólt Montág. Nem tudom mit, de valami égtelen nagyot. Unom a szamárságaidat, mondta Mildred, és újra bemondó felé fordult. Montág megérintette a falon a hangszabályzót, és belefolytotta a szót a bemondóba.
Millie! Majd egy kis szünet után. Ez a ház épp úgy a tiéd, mint az enyém. Úgy hiszem, a tisztesség azt kívánja, hogy megmondjak neked valamit. Régebben meg kellett volna mondanom, de még önmagamnak sem vallottam be. Van itt a házban valami, amit tudnod kell. Valami, amit 1 év óta ide hordok és tudosok, újra, és magam sem tudom miért, de sohasem mondtam el neked. Megragadott egy széket, lassan, mereven kivitte a hallba, a bejárat felett állt. Megragadott egy széket, lassan, mereven kivitte a hallba, a bejárat mellett felállt rá, s egy pillanatra mozdulatlanná dermedt, akár egy szobor a talpazaton. Felesége alatta állt és várt. Mondták felnyúlt és hátratolta a ventilátor rostéját, benyúlt a nyílásba, s elmozdított egy vékony, eltolható fémlapot. Végül kivett egy könyvet, s ledobta a padlóra. Újra visszanyúlt, kivett még 2 könyvet, azokat is a padlóra ejtette. Kezem mozgott, hulltak a könyvek. Kicsik, nagyobbak, sárgák, pirosak, zöldek. Mire befejezte, vagy 20 könyv hevert felesége lábainál. Sajnálom, mondta a férfi. Nem is gondoltam rá. Most olyan, mintha cinkosok lennénk. Mildred úgy hűkölt hátra, mintha egy falka egérrel találta volna szembe magát, amelyek valahonnan előre lettek. Mondták, hallotta az asszony gyors lélegzetvételét, látta, hogy a szeme tágra nyílik. 2-3-szor is elismételte a férfi nevét. Majd felnyögött, a földön heverő halomra vetette magát, megragadott egy könyvet, s a konyhai szemétégető felé iramodott vele. Mondták, elkapta feleségét, aki sikított, karmolt, úgy igyekezett kiszabadítani magát a szorításából. Ne, Millie, várj! Várj, állj meg! Nem tudod! Állj meg! Arcul ütötte. Újra elkapta, s megrázta az asszonyt. Az meg egyre a férfi nevét ismételgette, és sírva fakadt. Millie, mondta a férfi. Ide figyelj, csak egy pillanatra figyelj ide. Semmit sem tehetünk. Nem égethetjük el ezeket. Csak beléjük akarok nézni, csak egyszer akarok beléjük nézni. Ha a kapitány igazat mondott, együtt égetjük el őket. Higgyél nekem, együtt fogjuk elégetni őket. Segítened kell nekem. Mildred arcába nézett, megfogta az állát, s szorosan tartotta az asszonyt. Nem csak őt nézte, arcában saját magát is akarta látni, s azt is, mit tegyen. Ha tetszik nekünk, ha nem, benne vagyunk. Évek során át nem igen kértem tőled semmit, de most kérek, könyörgök. Valamerre irányt kell keresnünk, meg kell tudnunk, hogyan jutottunk Kátyúba. Te az altató tablettáiddal, az autós száguldozással, én meg a munkámmal. Egyenesen a szakadék felé rohanunk, Millie. Meg akarom akadályozni, hogy oda jussunk, és ez nem megy könnyen. Nem tudom, merre kellene mennünk, de talán ki tudjuk számítani, ki tudjuk gondolni, és segíthetünk egymáson. El sem tudom mondani, milyen szükségem van rád most. Ha szeretsz, hagyd nekem 24, mondjuk 48 órát. Csak ennyit kérek, és akkor ígérem neked, túl leszünk rajta. Esküszöm. S ebből az egész szemétdombból valami csekélységet kibányászunk. Akkor azt talán másnak is továbbadhatjuk. Az asszony nem dulakodott már, hát elengedte. Mildred eleresztette magát, s a falnak támaszkodva lecsúszott a padlóra. Aztán a könyvekre merett. Lába hozzáért az egyikhez, és amikor meglátta azt, elhúzta lábát. Te nem voltál ott éjjel, Millie. Nem láttad annak az asszonynak az arcát. Clarice-ét sem. Sohasem beszéltél vele, én igen. S az olyan emberek, mint Beatty, félnek tőle. Ezt nem tudom felfogni, miért félnek olyas valakitől, mint ő. De én azt az asszonyt az éjszaka összehasonlítottam a tűzőrökkel, s hirtelen rájöttem, hogy nem szeretem őket. Önmagamat sem szeretem többé. S arra gondoltam, az van a legjobb, ha tűzőröket égetnék el. Guy! A bejáratnál halkan megszólalt a hang. Mrs. Montag, valaki van itt, Mrs. Montag. Megfordultak, s az ajtóra meredtek. A könyvek szanaszét hevertek a földön. Beatty! mondotta Mildred. Lehetetlen. Visszajött, suttogta az asszony. A készülék újra megszólalt. Valaki van itt. Nem törődünk vele. Montag a falnak támaszkodott, aztán lassan leereszkedett guggoló helyzetbe. Mutató ujjával zavartan bögdöste a könyveket. Borzongott. Elsősorban arra gondolt, hogy vissza kéne dugni a könyveket a ventilátorba, de tudta, hogy többé nem tud Beatty szemébe nézni.
Előrehajolt és leült. Az ajtón álló készülék hangja egyre áthatóbban szólt. Mondták egyetlen kis kötetet vett fel a padlóról. Hol kezdjük? Felvett egy könyvet, kinyitotta, s rámerett. Véleményem szerint az elején kell kezdenünk. Be fog jönni, mondta Mildred. Eléget minket a könyvekkel együtt. Végül a hang elhallgatott. Csend lett. Mondták, érezte, hogy valaki ott áll az ajtó mögött, vár, s hallgatózik. Aztán elhaló, a gyepen keresztül távolodó lépéseket hallott. Nézzük meg, mi ez, mondták. Akadozva, iszonyú elfogadottsággal ejtette ki a szavakat. Ide-oda lapozgatott a könyvben, beleolvasgatott, amíg arra a mondatra nem talált. Kiszámították, hogy különböző időkben 11 000 ember szenvedte el inkább a halált, sem hogy a helyesebb végénél törje fel a tojást. Mildred, aki a hal hátsó végében ült, megkérdezte. Mi értelme van ennek? Semmi. A kapitánynak igaza volt. Dehogy, szólt Montag. Az elején kell kezdeni. Az elején.